Rozványi Dávid Most bocsásd el című verse török tünde hangján. Ifjú leány gyermekét a templomba viszi. Két karjában, hópójában Isten ölébe helyezi. Nem vár angyalt, ős jóslatot, férjére támaszkodik, hisz ők hárman kerekvilág teljességet érintik. Édesanya, nincs más vágya, csak gyermeke boldog legyen. Nem kell dicsfény, ha kürt zengés, csak béke és csendesség. A gyermek is elnémult már, nem sír, hangja elcsitul. Kis szemében tükröződik az arany és a sokaság. Csendmessiás nem közismert, csak halló szív érzi meg. Bölcs öreg pap húszakállal tudja, itt a messiás. Most bocsásd el, imádkozza, tudván, hogy már elmehet, kézbe fogta Isten, és már nem kell látnia. Egy gyermekből férfi lesz majd. Testét fára szegezik. Évszázadnyi terhet hordoz, sorsot író Isten titkot, és most végre kimondhatja, hogy romlás és feltámadás, jel, melynek ellent mondanak, sötét és fény a megváltás. Az élet halálból születik, s Mária szívébe tört ígér. Hazafelé bandukolnak, szót se szólnak. A csend megnehezedik. Útjuk gyertyafény az éjben. Csak a gyermek anyja keblén mit se gondol. Békén nyugszik, álmodik.